Halihó, sziasztok, szép napot mindenkinek! Motorola MCX 1000 javítós videó, negyedik és egyben remélhetőleg befejező rész, hogyha mindent jól csináltam. No, mint láthatjátok, a készülék itt már összeszerelt állapotban van, minden csavar, fedlap a helyén van. Azt mondja, hogy itt hátul a tápkábel az rá van kötve a jó öreg magyar foggyem labortápra. A hangszóró kivezetés az rajta van egy szabványos Motorola kocka hangszórón, szintén amerikai példány, azért ilyen lilás színű, ott ez volt a menő a 80-as években, és ugye itt van fönt a jó öreg rádióteszter. No, hát akkor nézzük, hogy mit is tud a készülék. Én annak idején a legutolsó mérésnél trehány módon ráfirkáltam, hogy miket mértem. Saját rádióknál filztól rá szoktam írni a tetejére, hogy sac per kb. Mit tud a készülék. Valljuk be, nem leszek sem szebb, sem fiatalabb, és a memóriám se lesz jobb, úgyhogy ezek a feliratok mindig fognak segíteni nekem. Tehát a legutolsó mérés, ami nagyjából olyan 2 éve történt, olyan 10 wattra lett beállítva a rádió. A löketérték a gépkönyvben meghatározott 5 kHz helyett 5,5 kHz környékére lett beállítva. Vagyis ez azt jelenti, hogy az amatőr fülnek ez még nem annyira halk, és még nem torzít, és a készülék érzékenysége 0,16 mikrovolt. Tehát ennél jobb, vagy ezzel megegyező értéket kell most produkálni a készüléknek. Úgyhogy meglátjuk, kapcsoljuk be a készüléket, tehát a táp 13,5 volton van, áramkorlát úgymond tehát nincsen, tehát a maximális áram a 2 amper, az a megengedett. Jó, hát akkor lássuk. Oké. Gombokra reagál. Oké. Szuper! Tehát a készülék életképes. Kezdem 145-575, szerintem ne itt, hanem egy kicsit lejjebb, mondjuk a 145-400-on nézzük meg, hogy mi a helyzet. Azt mondja, hogy rádióteszter, frekvencia 145.4, bevitel, jelszint, és nézzük meg, hogy hol fog megszólalni a készülék. Ez még nem az volt, csak kicsit föltekertem a hangerőt, hogy halljuk is. Na lássuk! Aha, nem rossz, nem rossz, nem rossz. Visszafelé. Tehát azt lehet mondani, hogy 0.14-0.15 között már nyit a zajzár. Tehát a 0.16-os értéknél egy picit jobb. Nézzük meg, hogy hol kezd el kitisztulni. 0.2-nél már egész jó. Szerintem 0.25-re azt lehet mondani, hogy kommunikációra már alkalmas. És a gépkönyv azt mondja, hogy a zajzár, hülye vagyok, a készülék érzékenysége az 0.35 mikro vagy jobb. Mondjuk úgy, hogy ez egy kicsit jobb. Így, hallgasson most egy picit a rádió, most én beszélek. No, úgyhogy a javítást én első körben sikeresnek ítélem. A kimenő teljesítményt majd ezután fogom megnézni, amint megtaláltam a mikrofonját, mert ugye mondtam, hogy ennek a készüléknek speciális a bekötése, külön mikrofonja van, a többi Motorola rádióval nem kompatibilis. Hát igen, ezek az amcsik, ezek a kanadaiak mindig alkottak valami furfangos dolgot, de vevő oldalon a készülék az teljesen jónak tűnik. Úgyhogy el is kezdek vele egy tartós tesztet, mindjárt teszek rá egy antennát, és akkor lássuk, hogy tulajdonképpen
mit is produkál a készülék egy pár napos járatás után. No, hát köszönöm, hogy itt voltatok, megnéztétek a videót, nézzétek meg a többit, iratkozzatok fel, ebben a vacak esős időben meg mindenkinek kevés munkát, jó pihenést, aztán meg sok napsütést. Sziasztok, hello, hello!